Üdvözlöm Önöket! Szeretném ezen a szép nyári napon bemutatni a mögöttünk látható Scania G320-as disztribúciós járművet. Disztribúciós teherautó, mert hogy alapvetően azt a célt szolgálja, hogy nagy mennyiségű árut aránylag rövid távolságon belül, lehetőleg városokban vagy ehhez város hasonló környezetben szétosszunk. Alapvetően a fülke ez egy kisebb építésű fülke, tehát nem egy magas fülkéről beszélünk, vagy egy alacsonyabb fülkéről beszélünk. A motornak a teljesítménye a 320 lóerő, szintén azt sejteti, hogy nem egy 40 tonnás szerelvénnyel fogunk közlekedni. És ha picit közelebb jövünk az autóhoz, akkor azt is meg tudjuk nézni, hogy alapvetően egy disztribúciós, egész pontosan egy dobozos felépítménnyel bír, ami azt jelenti, hogy zárt, tehát alkalmas nagyon olyan áruknak a szállítására, amelyek védettséget élveznek, illetve hátul pedig egy emelőházfallal van ellátva. A fontossága és extrémitása abban rejlik ennek az autónak, hogy szemben azokkal a klasszikus járgányokkal, amelyek úgymond csak egy erőforrással bírnak, lásd dízelmotor, itt 2 erőforrással rendelkezésünkre fog állni, és a megoldás pedig itt rejlik, miszerint ez az autó egy hibrid kialakítású jármű. A felirat mögött egyébként az akkumulátorok helyezkednek el, hisz maga a hibrid kialakításnak a lényege abban rejlik, hogy a klasszikus dízel erőforrás mellett van még egy kiegészítő erőforrásunk, egész pontosan egy elektromotornak a személyében, amely elektromotornak a meghajtása részben az akkumulátorokról történik. Az akkumulátoroknak a feltöltését pedig maga a jármű tudja a dízelmotor segítségével, illetve a mozgásával, a fékezésével elérni. Dízelmotor, elektromotor, ugye mind a kettőnek van előnye, mind a kettőnek van hátránya. Elektromotornak a nagyon nagy előnyét abból lehetne talán kiemelni, hogy csendes. Csendes, ami nagyon fontos a mai világban, hisz tudjuk azt, hogy milyen zajban élünk, tudjuk azt, hogy mennyire szükségünk van a mindennapos csendre. Amennyiben az elektromotort használjuk a járműnek a mozgatására, logikus, hogy abban az időtartamban a dízelmotor nem fog üzemelni. Ha nem üzemel a dízelmotor, akkor üzemanyagot tudunk megspórolni. Üzemanyag megspórolás pedig egyértelműen visszavezethető arra a térre, hogy kevesebb károsanyagot fog kibocsátani a járművünk. Azáltal, hogy az autó csendes, azáltal, hogy az autó be tud menni olyan környezeti helyekre, ahol előírás a csendesség, így az autónak a felhasználási területe is nagy mértékben megnő, hisz napközben az autó ugyanolyan funkcióban tud működni, mint bármely másik autó, viszont éjszaka szintén lehet használni, mert azokra a helyekre behajtással tud bírni, ahol máshol nem lehetne menni, ami az autónak a kihasználhatóságát nagy mértékben növeli. Tehát alapvetően, hogyha 4 pontba kéne összeszedni az autónak az előnyét, egy hibrid autónak az előnyét, akkor az első lenne mindenképpen az, hogy az autó csendes, második lenne üzemanyag takarékos, hisz ameddig működik, addig nem kell üzemanyagot használnunk. Ezzel paralel tulajdonképpen csökkentjük az autónak a károsanyag kibocsátását, és a negyedik pedig a legfontosabb, és talán visszavezethető az autónak a felhasználhatóságára, gazdaságosságára, hogy sokkal több területen lehet az autót használni, sokkal több területen lehet az autót működtetni, ezáltal pedig kvázi többletbevételre lehet szert tenni magából a fuvarozásból. Beszéltem már az akkumulátorról, tehát itt van elrejtve az akkumulátor a mögöttünk, és van egy nagyon fontos technikai kialakítása még az autónak. A hajtáslánc ugye kialakul, van egy motorunk, van egy kuplung szerkezetünk, van egy váltónk, jön a kardán, a hátsó híd. Ebbe a rendszerbe, ebbe a hajtáslánc egységbe tulajdonképpen be van integrálva a kuplungházzal együtt egy elektromotor. Ez az elektromotor tulajdonképpen, ami képes arra, hogy a járművet úgy tudja mozgatni, hogy adott esetben a klasszikus dízelmotorunk, ami a fő erőforrása a járműnek, vagy abszolút ne üzemeljen, vagy pedig csak nagyon alaphangon, tehát alapjáraton működjön, hisz azért bizonyos mellékfunkciókat, mellékberendezéseket az autónak el kell tudnia látni, de még egyszer kihangsúlyozom, nagyon fontos, hogy az autó hajlandó és képes is arra, hogy csak és kizárólag az elektromotor segítségével tudjon közlekedni. Jöhet a kérdés, hogy mennyit tudunk az autóval elmenni elektromotor segítségével, attól függ, hogy milyen körülményekről beszélünk, de egy nagy átlagot, ha tekintünk, akkor tulajdonképpen az autó
nagyságrendileg egy ilyen 2 kilométert tud megtenni, teljes mértékben csendes üzemmódban, tehát elektromotor segítségével. Ez a 2 kilométer, ez bőven alkalmas arra, hogy olyan városrészeket, olyan útszakaszokat le tudjunk küzdeni, kórházakra gondolok például, zsúfolt belvárosokra gondolok, például lakótelepekre gondolunk, ahol a zaj révén nagyon nagy kellemetlenséget lehetne okozni az ott élőknek vagy az ott dolgozóknak. Átlag eredményeket még a végén hadd említsek meg. Tapasztalati értékek, amiket mi is kaptunk a gyár részéről és a hosszabb teszteknek a végeredményeként. Nagyon ideális a körülmények között, és egy jó gépkocsivezetőnek a segítségével egy ilyen 18%-os üzemanyag megtakarítást lehet elérni, disztribúciós felhasználási körülmények között. A károsanyag kibocsátás pedig annak függvényében, hogy a jármű 9 literes motorja klasszikus dízelolajjal működik, vagy biodízellel működik. Biodízel esetén kombinálva ezzel a hibrid kialakítással a szén-dioxid kibocsátást akár 92%-kal is lehet csökkenteni. Ez igaz akkor, hogyha mondjuk biodízelt használunk. Amennyiben mondjuk megmaradnánk a klasszikus dízel felhasználásnál kiegészítve a hibrid rendszerrel, akkor logikusan a 18% üzemanyag megtakarítás, akkor 18%-os környezeti kibocsátási megtakarítást tudna eredményezni. Nagyjából ezeket a számokat lehet egy első nekifutásra elmondani, mint felhasználási történet. Az, hogy ki mennyivel többet tudja az autót használni, ez mindig eseti függő, tehát erről igazából nagyon nehéz előzetes számokat mondani. Egy biztos, hogy az autó nagyon sok előnyökkel rendelkezik. Szembeállítva mondjuk egy személyautóval, ahol kevésbé domborulnak ki azok az előnyök, mint üzemanyagfogyasztás és környezeti kibocsátás, itt ennek nagyobb jelentősége van. Tekintettel, hogy haszongépjárműről beszélünk, mindenképpen előnyös az autót olyan területekre felhasználni, ahol a felhasználási körülmények ezt indokolják. Úgyhogy mindenképpen azt tudnám javasolni, hogy azon fuvarozók, akik úgy gondolják, hogy az ő fuvarozói szegmensükben egy ilyen hibrid autónak van helye, keressenek meg minket, üljünk le, beszéljük át, hogy ez valóban tud-e így működni. Amennyiben ez működik, akkor pedig egyeztessünk és alkossuk meg az első hibrid autót itt Magyarországon, teherautóban.